Biztos, nézze, mostanában az ember csak úgy kapkodja a fejét, annyi a botrány önök körül. Vesztegetés, orgia, kábítószer, pedofília, de mindez semmi egy zsák krumplihoz képest, mert azért lássuk be, hogy akármilyen drogos partikra is járnak önök, azért az elmúlt 30 év legsúlyosabb büntetését mégiscsak én kaptam egy zsák krumpliért, hiába van, ami belefér az önök álkeresztény értékrendjébe, van, ami pedig ne, nem, de ne is húzzuk tovább az időt, jöjjenek a kérdések. Első körben, miniszterelnök úr, rögtön itt van önnek egy igazi keresztény demokrata szöveges feladat, figyeljem. Semmi Zsolt úr segít majd önnek. Ha egy zsák krumpli 4,4 milliós büntetést ér, mert sérti az országgyűlés tekintélyét, akkor mennyi büntetést ér egy zsáknyi drog, amit az ön EP képviselője hoz egy brüsszeli orgiáról, megsértve ezzel Magyarország tekintélyét? Annyit segítek, hogy Szájer József ezért a mutatványért nem 4 milliós büntetést kapott, hanem 40 milliós prémiummal távozhat, egészen elképesztő. Aztán van itt egy ennél sokkal fontosabb kérdés, ugyanis a brüsszeli orgia szervezője azt állítja, hogy eddig összesen 9 fideszes képviselő járt nála, vagyis ez szerint 9 fideszes képviselő lehet, aki zsarolható, és aki jó eséllyel az ország érdekeivel ellentétes döntéseket hozhat a munkája során. Tudnunk kell, hogy ki ez a 9? Kövér László például mondott már ilyet, hogy ő szánalommal tekint a nőkre. Mi a helyzet a férfiakkal? Lehet, hogy ő az egyik? Vagy tisztelt, ön miniszterelnök úr, ön járt már ilyen partnerekkel, csak azért kell tudnunk, mert miniszterelnök úr lassan... Frakcióvezető úr. Lassan ön ennek az országnak az örökös miniszterelnöke, de még nem esett át nemzetbiztonsági átvilágításon. Márpedig nekünk tudnunk kell, hogy ön zsarolható-e, és ha igen, akkor ki, és mivel zsarolja azért, hogy folyamatosan az ország érdekeivel ellentétes döntéseket hozzon. Mivel zsarolják önt, miniszterelnök úr? Erre a kérdésre várom a választ. Tisztelt országgyűlés! Megadom a szót Orbán Viktor miniszterelnök úrnak, aki válaszolni kíván. Képviselőnek pedig jelzem, hogy a személyes rágalmait a házban mellőzze. Pontosan tudja, miről van szó. Miniszterelnök úr, öné a szó. Köszönöm, elnök úr. A kérdést meghallgattam, megértettem, csak azt nem értem, hogy az ön krumpliához mi köze van a miniszterelnöknek. Köszönöm szépen. Megköszönöm miniszterelnök úr válaszát, viszont a válaszra megadom a szót, képviselő, parancsoljon. Ezt a krumpli királynak kell tudni. A miniszterelnök úr, én nem véletlenül kérdezem öntől azt, hogy mivel zsarolhatják önt. Amit ugyanis ön tesz, az ellentétes az ország érdekeivel. Az nem lehet az ország érdeke, hogy ön folyamatosan Európát támadja, és közben kelet felé kacsingat. Orosz meg kínai hitelekből finanszíroz soha meg nem térülő beruházásokat, lásd Budapest-Belgrád vasútvonal. Nyilván az sem véletlen, hogy ön pillanatokon belül ki tudott egyezni Brüsszellel. Nemrég még azt mondta, hogy itt több hónapos háború lesz, és hogy nincs kompromisszum az unióval. Aztán jött a Szájer botrány, és hirtelen lett kompromisszum az unióval. A jogállami feltétek maradtak, ön meg szépen elsőnyögött a kertek alatt. Félreértés ne essék, én örülök annak, hogy ön tanult a pofonból. A kérdés csak az, hogy hány pofon lesz még? Hány akna van még a Fideszben? Ki és mivel zsarolja ön, miniszterelnök úr? Ami pedig a 4 milliós büntetésemet illeti, háromszor veri kenden Udas Matyi vissza. Tisztelt országgyűlés! Viszont válaszra megadom a szót Orbán Viktor miniszterelnök úrnak. Parancsoljon, miniszterelnök úr! Kénytelen vagyok megismételni, házelnök úr, azt az egyszerű alkotmányjogi tényt, hogy a parlamenti képviselőkre kirólt büntetésekhez a miniszterelnöknek és a kormánynak nincsen semmi köze. Hiába keresgél itt nálunk, az egy másik intézmény, kormánynak hívják. A büntetést ön a parlamenti viselkedéséért kapta, és nem a kormánytól. Ami pedig az ügynököket illeti, különösen örülök annak, hogy az orosz ügynököket szóba hozta, hiszen abban önök a legképzettebbek. Hát az egyetlen olyan párt ebben a parlamentben, ahol orosz ügynökök voltak, és ezt a tényt nem is tagadta el senki, az mintha éppen a Jobbik lett volna. Ugyanakkor szeretném önöket emlékeztetni arra, hogy Magyarországnak az az érdeke, hogy a világ minél több jelentős országával ne egyszerűen csak jó viszonya legyen, hanem jó üzleti kapcsolata is legyen. Mindenkivel, ugyanis a mi külpolitikánk nem arra épül, hogy ellenségeket gyűjtsünk, hanem arra, hogy barátokat. Ezért építünk bizony kínai beruházásban Belgrád-Budapest vasútvonalat, építünk bizony
paksi atomerőművet, és a nyugatiakkal is építünk. Többek között harci, vagy éppen tankgyárakat, és más-más fegyvergyárakat más-más országokkal. Mindenkivel építünk, mindenkivel beruházunk, mindenkivel együttműködünk. Magyarország egy olyan ország, amely megengedheti magának, hogy, az ország, hogy a világban minden jelentős nagyhatalma barátja legyen. Megköszönöm miniszterelnök úr válaszát. Tisztelt országgyűlés, Gurmai Zita képviselőasszony, az MSZP képviselő azonnali kérdést kíván feltenni miniszterelnök úrnak. Hogyan biztosítják a jövő év nyugalmát címmel? Gurmai Zita képviselőasszonyt illeti a szó. Köszönöm szépen, tisztelt elnök úr, képviselőtársai, miniszterelnök úr. Tavaly óta tudjuk, hogy ön konkrét válasz helyett szeret boldog karácsony kívánni. Kérdezem önt most, mit kíván a magyar családoknak? Mert a karácsony nyugalmát épp a Fidesz tette tönkre. Önök, akik érdemi intézkedések nélkül hagyják tombolni a járványt. Pedig ha tömegesen tesztelték volna az embereket, kiderülhetett volna, hogy ki a beteg, és ki nem. És ha emellé még a 100%-os táppénzt is adnának a megbetegedett dolgozóknak, akkor a jövedelem kieséstől való félelmében senki sem utasítaná el a szűrést. Mint ahogy tették azt például a pedagógusok, akiknek önök csak ígérték a teljes összegű táppénzt, de a valóságban nem adták meg nekik. Ha önök tömegesen tesztelték volna az embereket, és 100%-os táppénzt adtak volna nekik, akkor most karácsony előtt mindenki tudná, hogy kinek kell otthon maradnia, és ki az, aki egészséges. De még nem késő, hogy az emberekben ne legyen ott a félelem, hogy a karácsonyi ajándékozásból pár hét fulma fájdalom és gyász lehet. Fogadjuk meg az MSZP javaslatát, és állítsanak föl több ezer koronavírus tesztelőpontot az országban, ahol a lakosság ingyenesen és önkéntesen vizsgáltathatja meg magát. Ez nem csak az emberek nyugalmát növelni, hanem a vírus terjedését is lassítaná. Van egy másik javaslatunk is, hogy azok a szülők, akik a koronavírus miatt elvesztették a munkahelyüket, kapjanak gyermekenként 50 ezer forintot. Így talán kicsit boldogabb lehetne ez az ünnep. Miniszterelnök úr, ön az idei karácsonyból kispórolta a nyugalmat, mivel teljes felhatalmazást kapott, ezért ön a felelős. Ezért most kérdezem önt, miután a karácsonyt és a szilvesztert már jól elrontotta, hogyan, milyen intézkedésekkel kívánja biztosítani az emberek nyugalmát az új esztendőben. Mert önnek a boldog karácsony meg a boldog új évet nem csak kívánnia kellene, hanem tenni is érte, ha képes erre. Köszönöm szépen! Tisztelt országgyűlés! Megadom a szót Orbán Viktor miniszterelnök úrnak. Parancsoljon, miniszterelnök úr! Köszönöm a szót, elnök úr! Tisztelt képviselőasszony! Szeretném jelezni az ön számára, hogy a védekezéssel kapcsolatos összes döntést az operatív törzs hozza. A védekezéssel kapcsolatos összes szakmai döntést pedig a megfelelő szakemberek hozzák meg. Mikor, hol, kit, hogyan tesztelünk, ez nem egy politikai kérdés a számunkra, hanem egy orvos szakmai kérdés, és itt követjük a különböző orvosi kollégiumok véleményét. Csak ha figyelte volna az elmúlt időszakban a fejleményeket, láthatta volna, hogy az elmúlt talán 3 hétben egész Európában a legtöbbet tesztelő országok között vagyunk, 1., 2. vagy 3. helyen. Teszteltük az orvosokat, az ápolónőket, az egyéb egészségügyi dolgozókat, teszteltük a tanárokat, és teszteltük a közigazgatásban dolgozókat is. Az eredményeket pedig nyilvánosságra hoztuk, mindenki láthatta. Higgye el nekem, nem azért betegszenek meg az emberek Magyarországon, és nem azért fordul válságosra az állapotuk, mert az orvosok vagy az ápolónők ne végeznék el a munkájukat. Önök folyamatosan azt a benyomást keltik, mintha a magyar egészségügyben dolgozók tehetnének arról, hogy betegek vannak, és nem tudnak mindenkit meggyógyítani. Ez tiszteletlenség azoknak a munkájával szemben, akik egész nap más sem tesznek, mint hogy megpróbálják megmenteni ezeknek a megbetegedett embereknek az életét. Hiába próbálja támadni a kormányt, ebben az ügyben a kormányt semmilyen felelősség nem terheli. Nekünk egyetlen dolgunk van, hogy legyen elegendő lélegeztetőkészülék, legyen elegendő orvos és ápolónő, legyenek a betegeket befogadni képes kórházak, és minél hamarabb legyen vakcina. Ez a kormány felelőssége, és ennek eleget is teszünk.
Megköszönöm, miniszterelnök úr, válaszát, viszont válaszra megadom a szót. Parancsoljon, képviselőasszony. Válaszának színvonal olyan gyorsan süllyed, mint egy volt pártársa az Eres csatornán. Vegye már észre, azzal, hogy teljhatalmat kért és kapott, a felelősséget is vállalnia kell. Azért, hogy a magyar családok nem tudnak önfeledten karácsonyozni, ezért, miniszterelnök úr, ön a hibás. A tömeges teszteléssel megoldhatta volna, hogy az embereknek ne kelljen félniük, de ön ezt nem tette meg. Azt a pénzt ön sokkal inkább Mészáros Lőrincnek adta, aki az ön strómanja. Egy miniszterelnöknek illik vállalni a felelősséget, ha kárt okozott. Javaslom, tegye ezt ön is. Köszönöm. Tisztelt Országgyűlés, viszont válasz illeti meg miniszterelnök urat. Miniszterelnök úr, önné a szó. Szeretnék köszönetet mondani a visszafogott hangú bírálatáért, mert mondhatta volna azt is, hogy a járvány terjedésért mondjuk Németországban én vagyok a felelős. Vagy a járvány terjedésért Ausztriában. Sőt, az egész európai járványért a magyar kormány a felelős. Bocsásson meg nekem, de azt kell mondanom, hogy ez nevetséges. Megköszönöm miniszterelnök úr válaszát. Tisztelt Országgyűlés, Vadai Ágnes, a DK képviselő azonnali kérdést kíván feltenni a miniszterelnök úrnak. Mi jelentett idén valódi veszélyt a nemzeti szuverenitásra címmel? Öne a szó. Köszönöm a szót, tisztelt ház, miniszterelnök úr. A konzervatív kormányzás nem más, mint szervezetképmutatás. Ezt Benjamin Disraeli miniszterelnök mondta, és ő már csak tudta, hiszen konzervatív kormányt vezetett. Az önök szervezetten képmutató kormányzásának egyik kedvenc témakörében a nemzeti szuverenitás ügyében szeretném önt kérdezni. A nemzeti szuverenitásnak az egyik fontos eleme az, hogy az államok a döntéseiket mások iránymutatásaitól függetlenül tudják meghozni. Ebben talán egyetértünk. Ennek egyik előfeltétele az, hogy azok, akik a döntéseket meghozzák, azok ne legyenek zsarolhatóak. Márpedig miniszterelnök úr, az ön környezete tele volt és van zsarolható emberekkel. Hadd mondjak példát. Kis Szilárd, aki megbukott a nemzetbiztonsági ellenőrzésen, azok után is hosszú ideig dolgozott az Agrártárcánál. Vagy itt van Zay Naffa, aki a terrorizmusért körözött Gáik Faraonnal tartott civiles kapcsolatot, ma meg önnel is, akinek a testvére aztán az önök kormányának nagykövete. Aztán nyáron kiderült, hogy az önök soraiban bizony pedofil bűnelkövetők is megbújnak. Önök az adófizetők pénzét arra használták, hogy titokba hazahozzanak egy pedofilt, a volt perői nagykövet Kaleta Gábort, akinek aztán a mocskos, gyerekellenes bűncselekményeit megpróbálták egy ország előtt eltitkolni. És akkor pár hete robbant a bomba, amikor kiderült, hogy a Fidesz egyik alapítója, a Nemzeti Keresztény Alaptörvény szerzője, jobboldali családapa és férj, Szájer József, titokban, illegális, drogos csoportos szexorgiákra jár, megszegve a COVID-19 miatti kijárási korlátozásokat. Ezeket, miniszterelnök úr, úgy hívják, hogy nemzetbiztonsági kockázat, és ez az, ami veszélyezteti a magyar nemzeti szuverenitást. Érdeklődni szeretnék, miniszterelnök úr, hogy mi történik a magyar titkosszolgálatoknál, és hány zsarolható ember dolgozik az ön környezetében, hány ilyen személlyel barátkozik. Köszönöm szépen. Köszönöm. Tisztelt Országgyűlés! Megadom a szót Orbán Viktor miniszterelnök úrnak. Parancsoljon, miniszterelnök úr! Tisztelt képviselőasszony, teljesen világos, hogy amit egy régi és nagy harcostársunk tett, az nem fér bele a mi közösségünknek az életébe. Nem védhető és nem is menthető. Egyetlen lehetősége maradt, hogy bocsánatot kér és elhagyja a politikát. A politikai küzdőteret. Ez megtörtént, a közéletben szigorúbb szabályok érvényesek, mint a magánéletben, ezért más választás nem maradt. Ami a zsarolhatóságot, meg a titkosszolgálatokat illeti, csak annyit szeretnék önnek mondani, hogy a Nemzetbiztonsági Szolgálat 2007 elején, amikor önök kormányoztak Magyarországon, beengedte az orosz titkosszolgálati szakembereket, akik bulgárnak adták ki magukat a cég épületébe, és ott poligráfos vizsgálat alá vetettek néhány, mint egy másfél tucatnyi MBH-s munkatársat. Ki is jelent itt nemzetbiztonsági kockázatot? Megköszönöm miniszterelnök úr válaszát, viszont válaszra megadom a szót. Parancsoljon, képviselő asszony.
Miniszterelnök úr, én tényleg értem, hogy nem lehet könnyű egy olyan miniszterelnöknek, aki drogosokra, pedofilokra és bűnözőkre építi a kormányát. Együtt érezni nem tudok önnel, de biztosan nem könnyű. De az nincsen rendjén, miniszterelnök úr, hogy ön a kormánya és a Nemzeti Keresztény Krumpli pártja miatt veszélybe kerül a magyar nemzeti szuverenitás, mert hogy ők olyan személyekkel állnak kapcsolatban, akik nemzetbiztonsági kockázatot jelentenek. Éppen ezért miniszterelnök úr nem gondolja azt, hogy ideje lenne a nemzetbiztonsági átvilágítást alaposabbá tenni, vagy esetleg kiterjeszteni a köztársasági elnökre, a miniszterelnökre, vagy éppen az alkotmánybíróság tagjaira. Ön például tudomásom szerint soha nem esett át ilyen ellenőrzésre. Mi lenne, ha ez most megtörténne? Vagy esetleg attól fél miniszterelnök úr, hogy kiderülne, hogy ön jelenti a legnagyobb nemzetbiztonsági kockázatot erre az országra? Esetleg ettől fél? Csak mert nagyon jó lenne, ha nem azon múlna a magyar nemzeti szuverenitás, hogy milyen az ERSZ csatornák teherbírása. Köszönöm szépen. Tisztelt országgyűlés, viszontválasz illeti meg miniszterelnök urat, parancsolj miniszterelnök úr. Képviselő asszony, önnek igaza van abban, hogy nemzetbiztonsági átvilágítások rendjéért a kormány felel, tekintettel arra, hogy azt közvetlenül nekem kell felügyelnem, és el fogok gondolkodni az ön javaslatán. Annál is inkább, mert az ideidézett diplomata Kaleta úr 8 évig az önök diplomatája volt. Megköszönöm miniszterelnök úr válaszát, tisztelt országgyűlés. Keresztes László Lóránd, az LMP képviselője, frakcióvezető azonnali kérdést kíván feltenni a miniszterelnök úrnak. Kivállalja a felelősséget miniszterelnök úr címmel? Öné a szó, képviselő úr. Tisztelt elnök úr, tisztelt országgyűlés, tisztelt miniszterelnök úr. A napi rend előtti vitában elkezdtünk egy fontos kérdésről egy vitát, én azt szeretném folytatni a migráció kérdéséről. Ugye önök nem hogy hetek, hónapok óta, hanem már évek óta ezt a témát egyfajta kampány témává silányították, erről beszélnek. Ugye ön most majdnem minden nap küld a Facebookon valami üzenetet Soros Györgynek, és a másik oldal viszont azt mondták, hogy az elmúlt hetek és hónapok uniós vitáinak a háttérben a kormány migrációs politikája állna, ez nem igaz, ez valótlanság. Ugyanakkor az tény, hogy maga a migráció kérdése, annak a kezelése az egy sorskérdés Európa számára, és világos, hogy az illegális migrációt meg kell állítani, és az is, hogy a bevándorlás politikának nemzeti tagállami hatáskörben kell maradni, ez teljesen világos. Ugyanakkor miniszterelnök úr, nem kampányolni kéne a migráció kérdésével, hanem végre cselekedni kellene. És hogyha valóban fontos lenne a Fidesznek és a kormánynak a migráció elleni harc, és a, ahogy mondják, a keresztény Európa védelme, akkor miért hajtották végre önök azt a tömeges betelepítési programot, amivel közel 20 ezer embert engedtek be, 20 ezer bevándorlót engedtek be az országba érdemi ellenőrzés nélkül, ugye a Rogán-féle letelepedési kötvényekkel, és ezzel, mint megtudtuk, 30 milliárdos veszteséget okozva az országnak. Ha fontos ez önöknek, akkor miért mutatkoznak olyan keleti diktátorokkal, despotákkal, akik a keresztény Európa ellenségei? Ha, és mennyire hiteles a keresztény Európai fordított küzdelem miniszterelnök úr, ha ön azzal az Erdogan elnökkel barátkozik, aki nem olyan régen azzal zsarolta meg Európát, hogy több millió menekültet átenged, több millió migrást átenged, és azt üzent az Európában élő török kisebbségeknek, hogy ne integrálódjanak, és egyfajta politikai fegyverként tekint ezekre a közösségekre. És a legfontosabb kérdés, miniszterelnök úr, hogyha valóban fontos önöknek a migrációt kiváltó okok kezelése, akkor miért nem cselekednek a legfontosabb kiváltó okok az éghajlatváltozás és a környezetpusztítás ellen, és ha már nem cselekednek, akkor miért akadályozzák, hogy ezt az Európai Unió szintjén hatékonyabban lehessen ezt a munkát elvégezni, tehát az éghajlatváltozás hatásainak kezelésén át a migrációt kiváltó legfontosabb okok kezelését. Köszönöm szépen előre is válaszolni. Köszönöm, frakcióvezető úr, tisztelt országgyűlés. Megadom a szót Orbán Viktor miniszterelnök úrnak. Parancsolj, miniszterelnök úr. Ha jól hallottam, akkor két különböző kérdésről van szó. Szeretném tájékoztatni önt, hogy Magyarországon senki sem tud pénzért letelepedési jogot vásárolni. Szeretném, hogyha ez a beszélgetésünk kiinduló pontja legyen. Pénzért letelepedést Magyarországon vásárolni nem lehet. Tartózkodni lehet, letelepedni nem lehet. Ami pedig a másik kérdést illeti, hogy mi a helyes magyar politika Törökország irányába. Önnek igaza van, amikor azt mondja, hogy a török elnök időnként azzal fenyegeti Európát, hogy több millió migránst, menekültet ráenged Európára. Ez azért teheti meg, mert nála vannak, tudja. Ott vannak nála.
Úgyhogy ha jól gondolkodna ön, tehát magyar szempontból gondolkodna, akkor esetleg azzal kéne kezdenünk, hogy köszönetet mondunk Törökországnak és annak elnökének, hogy magánál tartotta eddig, és remélem még hosszabb ideig magánál is tartja ezeket az embereket, ahelyett, hogy ráengedné Európára. És Európának jó lesz vigyáznia, hogy Törökországgal úgy alakítsa a kapcsolatát, nehogy véletlenül megtörténjen az, amit ön mindannyian tartunk. Megköszönöm miniszterelnök úr válaszát, viszont válaszra megadom a szót frakciónak, parancsoljon. Köszönöm szépen a... ...az Európában élő török kisebbségeket, hogy ne integrálódjanak. Én azt gondolom, hogy ez teljes mértékben ellentétes a keresztény Európa, hogy önök fogalmaznak, értékeivel és a keresztény Európa érdekeivel. De miniszterelnök úr nem utalt vissza arra, amit én feltettem önnek a kérdésében, hogy a migrációval kapcsolatban a legfontosabb feladatunk, mint nemzeti szinten, mint az Európai Unió szintjén, és mint globálisan az egyik legfontosabb kihívás a klímaváltozás hatásra jelenti fellépés. Azt ön is pontosan tudja, miniszterelnök úr, hogyha nem teszünk érdemben lépéseket, már pedig most lehetne cselekedni, több 10 millió ember fogja elveszíteni az életterét, az ivóvíz hiány miatt, a mezőgazdasági termelés lehetőségeinek a csökkenése miatt, és ez ellen fellépni, tehát a migrációt kiváltó okokat kezelni, a migráció nyomás mögött álló legfontosabb okokat kezelni, pedig csak együttműködésben, európai együttműködésben lehet, amit önök rendszerint vétóznak, tehát itt a klímaváltozás ellen ambiciózusabb célok megvalósítását is. Visszautalva a napi rend előtti vitára, azt el tudom mondani a miniszterelnök úr, hogy ebben a kérdésben partnerek leszünk, viszont az LMP nem támogatja az Európai Egyesült Államok gondolatát, amire ön utalt, úgyhogy kérem tisztelt miniszterelnök úr, akkor erre a kérdésre válaszol, miért nem cselekednek migráció kiváltók a kezelésében. Köszönöm. Tisztelt országgyűlés, viszont válasz illeti meg miniszterelnök urat. Miniszterelnök úr, öné a szó. Én örömmel hallom, tisztelt képviselőtársam, hogy ön nem támogatja az Egyesült Európai Egyesült Államoknak a gondolatát, de hát ön fölkérezkedett erre a listára, amelyet azok vezetnek, akik viszont nagyon is támogatják. Mit? Sőt, nem fölkérezkedett, hát fölsunnyogtak. Jobbikkal egyetemben. Hát önök mind mennek föl arra a listára, amit az az ember fog vezetni, vagy annak az embernek a jelöltje fog vezetni, akinek a legfontosabb választási programja az ország számára, hogy csináljunk Európa Egyesült Államokat. Önök ott fognak csücsülni azon a listán. És azt fogják majd képviselni, amit az a lista programként meghirdet. Úgyhogy szép dolog a személyes ellenállás, ezt én nagyon sokra értékelem, de úgy gondolom, hogy talán kicsit elkésett. Mert most már benne vannak a zsákba. Úgy tetszik, be vannak darálva és be vannak töltve ebbe a soros kolbászba, amit majd Gyurcsány Ferenc listájaként mindannyian megismerhetünk. Ott fognak ülni, kedves jobbikos barátaim, kedves LMP-sek, kedves Párbeszéd, mindannyian szépen együtt azon a közös listán. Ehhez szeretnék önöknek gratulálni. Megköszönöm miniszterelnök úr válaszát. Tisztelt országgyűlés, Szabó Tíme a Párbeszéd képviselője. Azonnali kérdést kíván feltenni miniszterelnök úrnak. Mi folyik itt címmel? Frakcióvezetőasszony, öné a szó. Miniszterelnök úr, ha már sunyogás, Szájer József két nappal azelőtt kiderült volna, hogy egy drogos tömegszex partin vett részt, ahonnan mesztelenül egy ERESZ csatornán menekült a rendőrök elől. Azt nyilatkozta, hogy azért mondott le EP mandátumáról, mert lelkileg elfáradt. Aztán kiderült, hogy ugye hazudott Szájer József, az önök alaptörvényének szerzője, mert egy drogos szexparti miatt mondott le. Persze nem azért, mert megbánta, hogy így élt, hanem azért, mert lebukott. Ön azt nyilatkozta, és ezt most meg is ismételte, hogy a mi politikai közösségünk értékrendjében nem fér bele ez a viselkedés, amit Szájer József tett. Miniszterelnök úr, mondja meg nekünk azt őszintén, hogy tudott ön arról, hogy Szájer József 40 éve nem aszerint az alaptörvény szerint és aszerint a keresztény konzervatív értékek szerint él, amit ő szövegezett, vagy nem tudott? Tudott arról, hogy Szájer ilyen életmódot folytatott, vagy ezután, a botrány után tudta meg, miniszterelnök úr? Köszönöm válaszát. Tisztelt országgyűlés! Megadom a szót Orbán Viktor miniszterelnök úrnak. Parancsoljon, miniszterelnök úr! Meg kell mondanom, hogy meglepődve tapasztalom, hogy van olyan képviselőtársunk, még hogyha egy hölgy is elnézést, hogyha udvariatlannak tűnik, amit mondok, akinek fogalma sincs nem a magyar alkotmányról, hanem a magyar alkotmányos rend lényegéről. Ugyanis a magyar alkotmány nem mondja meg senkinek. Egyetlen magyar embernek sem mondja meg a magyar alkotmány, hogy hogyan éljen.
Rosszul tetszett olvasni. Magyarország egy szabad ország, és a törvények betartása mellett mindenki úgy él, ahogy a saját fölfogása szerint ezt helyesnek tartja. Az alkotmány nem tartalmaz erre nézve előírást. Szeretném emlékezni, hogy Magyarország egy jogállam, ahol szabadság van, és minden ember szabadon dönt arról, hogy mit tekint jónak, és mit tekint rossznak. És amikor ezt eldöntötte, akkor vállalja ezért a felelősséget. Itt is ezzel állunk szembe. Még egyszer mondom, ami nem fér bele, az nem fér bele. Ezért ilyenkor távozni kell. Aminek meg kell lennie, annak meg kell lennie. Megköszönöm miniszterelnök úr válaszát, viszont válaszra megadom a szót. Parancsoljon, képviselő asszony. Abba, hogy önök az elmúlt 10 éven keresztül folyamatosan mások hálószobájában kutakodtak, és többek között mondjuk meleg pároknak éppen most akarják megtiltani, hogy örökbe fogadjanak gyerekeket, úgyhogy ön ne mondja nekem azt, hogy önök mit engednek meg, meg mit nem, mert pontosan az önöknél kirekesztőbb politikát senki nem folytatott még Magyarországon. Ön egy egyszerű kérdésre nem tud válaszolni. Tudott ön arról, hogy Szájer József így él, vagy nem tudott arról? De az a helyzet, hogy ön hazudik, megbukott a járványkezelésben, megbukott a gazdasági kezelésben, megbukott a keresztény konzervatív erkölcsök papolásában, a saját alaptörvény szerzője sem tudott úgy élni, ahogy önök azt megfogalmazták. Miniszterelnök úr, én most szeretnék átadni önnek egy bizonyítványt. Ezt érdemli ön, csupa egyes, ön mindenből. Képviselőasszony, tartózkodjon a szemléltetéstől, ismételten figyelmeztetem, tartózkodjon. Tisztelt országgyűlés, viszont válasz illeti meg. Képviselőasszony, megkérem, maradjon a helyén. Képviselőasszony, szíveskedjen helyet foglalni, figyelmeztetem, utolsó figyelmeztetés. Tisztelt országgyűlés, természetesen a szükséges intézkedéseket megteszem. Miniszterelnök úr, öné a szó. Parancsoljon, miniszterelnök úr! Most, hogy önt hallgattam, úgy tűnt, hogy inkább a kérdés bukott meg, aminek nem találtam se az elejét, se a végét. Egyetlen dolgot tudok önnek válaszolni, hogy ön nem csak az alkotmányt nem ismeri, elnézést kérek még egyszer, hogy ilyen brutálisan kell önt ezzel a ténnyel szembesítenem, de úgy látom, azt a tényt sem tudja, hogy a homoszexuális emberekre Magyarországon az a törvény van érvényben, amit 2008-ban Draskovics Tibor itt előterjesztett. És mi azt nem változtattuk meg. Szeretném tehát jelezni önnek, hogy Magyarország egy olyan ország, amely az alkotmány teljes súlyával az emberek szabadsága és életmód választása mellett áll ki. Lehet és van is véleményünk különböző életvezetési szokásokról, de Magyarországon azok is, akik valamilyen kisebbséghez, életmód kisebbséghez tartoznak, teljes egészében élhetnek az alkotmányban biztosított jogaival, és éppen ezért nem is fogok támogatni semmilyen előterjesztést, amely ezt korlátozni akarná vagy meg akarná. Megköszönöm. Képviselőtársaim! Képviselőtársaim! Azt kérem önöktől, kormánypárti képviselőtársaim, ne akarjunk arra a szintre jutni, ahol voltunk az előbb képviselőasszony által. Köszönöm. Tisztelt országgyűlés! Volner János, független képviselő, azonnali kérdést kíván feltenni miniszterelnök úrnak. Meddig megy el a jogállamiságban, és meddig engedi még a kormány, hogy külföldi finanszírozású magyarnak látszó szervezetek befolyásolják a hazai közéletet, miniszterelnök úr címmel? Volner János, képviselőt illeti a szó. Köszönöm szépen, elnök úr, tisztelt miniszterelnök úr. Nagyon sokan vannak itt, akik külföldi segítséggel szeretnének kormányra kerülni. Vegyük őket sorra. Itt vannak rögtön a kommunisták utódpártjai két parlamenti frakcióval. A szélsőséges liberálisok még ugyan nincsenek itt, de már Brüsszelben lobbiznak azért, hogy Magyarország mindaddig ne kapjon uniós támogatásokat, amíg ők nem kerülnek kormányra.
Végül, de nem utolsó sorban itt vannak a magyar közélet politikailag transzneműnek tekinthető képviselői, akik lassan azt sem tudják már, hogy fiúk-e vagy lányok, jobboldalinak mondják ugyan magukat, de Gyurcsány Ferenccel szeretnének választási szövetséget kötni. Miniszterelnök úr, nem tartja-e ön abszurdnak azt, hogy a liberális tér, ahogy a liberális politika térnyerését minden eszközzel segítő társadalmi szervezetek, amelyeket külföldről támogatnak, több állami támogatást kapnak, vagy több külföldi támogatást kapnak, mint összesen a legtöbb állami támogatást kapó magyarországi párt? Nem tartja-e ön ezt abszurd kérdésnek? A másik kérdés pedig az, hogy ezt a káros gyakorlatot, aminek a felszámolásáért én személy szerint évek óta küzdök, és jelenleg is azt teszem. 2016-ban megjegyzem, a Jobbik elnök helyettese, Gyöngyösi Márton még a soros szervezetek felszámolására törekvő javaslatot nyújtott be az országgyűlésnek, egy évvel később már Soros György embereivel szervezett Brüsszelben konferenciát. Én azonban maradtam az eredeti álláspont mellett, tehát betiltjuk-e a külföldi finanszírozását ezeknek a szervezeteknek, vagy így marad minden? Köszönöm szépen. Köszönöm, képviselő úr. Tisztelt országgyűlés, megadom a szót Orbán Viktor miniszterelnök úrnak. Parancsoljon, miniszterelnök úr. Köszönöm a szót, elnök úr. Dezsavű érzésem van. Voltak évek, amikor abból a sarokból leginkább ilyen hangokat lehetett hallani. Sajnálom, hogy most az utolsó mohikánnak kell válaszolnom. De a helyzet úgy fest, hogy a helyzet súlyosabb, mint amit ön mondott. Mert a Jobbik érdekében, illetve ami a Jobbikból maradt, és itt Gyöngyösi úrnak a személye különösen fontos, a baloldal föltalálta a progresszív antiszemitizmust. Progresszív antiszemita az, aki jobban gyűlöli a mi kormányunkat, mint a zsidó honfitársait. És ha ilyen, akkor befogadják. Így van, hogy a Jobbikból sokan az MSZP listáján, a DK listáján fognak indulni. És ennek a legjobb példája és bizonyítéka itt van az ön által ide idézett Gyöngyösi képviselőtársunk, aki itt állt velem szemben, és azt mondta, hogy föl kell listázni a zsidó származású képviselőket. Most pedig a baloldal elfogadott, ünnepelt politikusa. Ez a progresszív antiszemitizmus. Ezt köszönhetjük a baloldalnak. Kívánom egyébként, hogy legyen a jobb oldal és a keresztény demokrácia elég erős Magyarországon ahhoz, hogy ilyen körülmények között is meg tudja védeni a magyarországi zsidó közösséget, nehogy baj legyen abból, amit ezek itt csináltak. Megköszönöm miniszterelnök úr válaszát, viszont válaszra megadom a szót képviselőnek, parancsol. Köszönöm szépen. Miniszterelnök úr, én mindig azt tartottam irányadónak, hogy egy nemzeti oldalon dolgozó képviselő mindig akkor támogassa a kormányt, amikor az az ország érdekében cselekszik. Így tettünk akkor, amikor még a szocialisták kormányoztak, és mi még egy Magyar Gárda nevű mozgalmat vezettünk, árvíz helyzetben a gárdistákat a gátakra rendeltünk, és igyekeztünk mindenhol segíteni, ahol a hazánknak szüksége volt ránk. Ugyanezt tettük a jogállamiságinak mondott vitában is, a kormány mellé álltunk, mert ennek a hazánk szuverenitása és annak megvédése volt a tétje. Föl kell azonban hívnom a figyelmét a szóhasználat fontosságára. Miniszterelnök úr, az ön pártja következetesen tévesen jogállamisági vitának hívta a valójában szuverenitási vitát. Politikai narratívát hatékonyan azt tud képezni, aki ügyel a pontos szóhasználatra, megvannak a saját szavai és kifejezései, és ezeket következetesen képviseli a hazája védelmében. Én tanácsolom önöknek, hogy tegyenek így a jövőben. Köszönöm szépen. Köszönöm, tisztelt országgyűlés, viszont válasz illeti meg miniszterelnök urat, parancsolj miniszterelnök úr. Képviselő úr, köszönöm, hogy emlékeztet bennünket arra, hogy azért közöttünk számos véleménykülönbség volt és marad is. Nem is lenne helyes, ha azt elfednénk, hiszen mi mégiscsak egy polgári kereszténydemokrata párt vagyunk, ön pedig egy nemzeti radikális, vagy nem is tudom, mi itt a jó szó, irányvonalat képvisel, és ez számos ponton ütközik egymással, és ez valószínűleg így marad a jövőben is. De annak meg örülök, hogy ezért valami fajta a külföldön nemzeti érdek képviseletében szükséges minimumra, vagy közös alapra azért az önök oldaláról, vagy részéről is van törekvés. Ezt magam is igyekszem majd pártfogolni.
De az ön kérdés az rendkívül nehéz, és nem tudok jó hírekkel szolgálni önnek. Egyetértek a helyzet értékelésével, hogy Magyarországon számos külföldről finanszírozott szervezet létezik, amelyet senki nem választott meg, ellenben a magyar politika alakításába belekíván szólni. Sajnos az Amerikában ismert ilyen ügynökszervezetek elleni jogszabályt nem tudtuk Magyarországon meghonosítani, mert az Európai Bíróság sajnos azt nem fogadta el, az kellett volna, az amerikai szabály segített volna rajtunk, de sajnos az Európai Bíróság ezt nem fogadta el. Most van még néhány hetünk, hogy kigondoljuk, hogy helyette milyen új szabályokat fogunk bevezetni. Egy dolgot mondhatok önnek, egy ember biztosan ismerek, aki türelmetlenebbül várja a végkifejletet, mint ön. Ez én vagyok. Megköszönöm miniszterelnök úr válaszát. Tisztelt Országgyűlés! Harangozó Tamás az MSZP képviselője azonnali kérdést kíván feltenni a miniszterelnök úrnak aktuális kérdésekről címmel. Képviselő, önnél a szót. Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt ház, miniszterelnök úr. Sok aktuális kérdés van mostanában, de nem kívánok foglalkozni sem vétóval, sem a Brüsszelben történtekkel. Azzal kívánok foglalkozni, ami a legaktuálisabb a Magyarországon. A legaktuálisabb, mert több mint 7000 honfitársunkat vesztettük el az elmúlt időszakban, és ezeknek a döntő többségét az elmúlt néhány hétben. Aktuális, mert 283 ezer honfitársunk van hivatalosan kimutatva, hogy a fertőzést elkapta, de mindannyian tudjuk, hogy ez inkább a millióhoz közelít a valóságban. És ezért, miniszterelnök úr, bár Gurmai képviselőtársam két vagy három nagyon konkrét kérdést tett föl önnek, ön profin, de mégis azt kell mondanom, hogy nem elfogadható módon ismét elkerülte mindegyikre, hogy választ adjon. Ezért nagyon egyszerűen mindenféle pártpolitikai maszlaktól egymás sárdobálását is mellőzve kérdezném miniszterelnök urat, mint aki a felelős a védekezésért, a rendelet szerint is. Miért nem hajlandóak megadni a 100%-os táppénzt legalább a veszélyhelyzet 90 napjára azoknak az embereknek, akik igazoltan koronavírus fertőzöttek, vagy közvetlen kontaktok, hogy ne kelljen a táppénz miatt egyébként azt az utat választaniuk, hogy betegen járnak dolgozni, vagy csökken a fizetésük. Kettő, miniszterelnök úr, hajlandó lenne, ott van a 133 bátor ember körül, egy gomnyomásokba kerül. Azt a javaslatunkat most az egyszeri advent időszakában megfogadni, hogy aki idén a koronavírus járvány miatt elvesztette az állását és gyermekeket nevel, azokban a családokban most karácsony előtt még gyermekenként egyszer 50 ezer forintot adjunk, hogy minimálisan méltósággal tudják ezt az ünnepet ünnepelni. Várom válaszát, miniszterelnök. Köszönöm, tisztelt Országgyűlés. Megadom a szót Orbán Viktor miniszterelnök úrnak, parancsolja miniszterelnök úr. Nagyon világosan a rendszer a következő. Ha valaki beteg lesz, akkor táppénzre megy, és megkapja a fizetésének a 60%-át. Ha azt állítja, hogy ő ezt a fertőzést munkája közben kapta meg, akkor egy közigazgatási hivatalnál indított eljárásban megkaphatja a hiányzó 40%-ot. Ez a rendszer. Így működik. Tehát aki a munkája közben kapta meg a fertőzést, az megkaphatja a hiányzó 40%-ot. Mi azt nem fogadjuk el, hogy önök ezt csak bizonyos társadalmi csoportokra akarják kiterjeszteni. Sose értettem, hogy a köművesek akkor miért nem kapják meg, hiszen ők falaznak, egymástól kaphatják el ugyanúgy a fertőzést. A fizikai munkások, a legnehezebb munkát végzők is megfertőzhetik egymást. Nem lehet leszűkíteni ezt a csoportot, vagy ezt a jogosultságot néhány társadalmi csoportra. Vagy megadjuk mindenkinek, vagy nem adjuk meg senkinek. Ezért ma az a rendszer van, hogy mindenkinek megadjuk, de egy külön eljárásban ezt a 40%-ot meg kell indítani. Köszönöm szépen, miniszterelnök úr, válaszát. Viszont válaszra megadom a szót, képviselő, parancsoljon. Köszönöm a szót. Miniszterelnök úr, ijesztő volt a válasza, mert alapvető tényeken nincsen tisztában. Egy. Önök nem adják meg. A kormányhivatalok nem intézik. A pedagógusok szeptember óta se kapják meg. Kettő. A mi javaslatunk az, miniszterelnök úr, és akkor lehet, hogy mégiscsak közös nevező tudunk jutni, és felülbírják azt a hozzáállásokat, amit ma reggel műveltek, hogy abban a bizottságban, ahol napirendre kellett volna venni a javaslatunkat, a fideszes képviselők el sem mentek. Hogy mindenki, aki igazoltan koronavírus fertőzött, mindegy, hogy hol dolgozik, miniszterelnök úr, és minden további igazolás nélkül, egy igazolása van, koronavírus fertőzött vagy kontakt.
ő megkapja a 100%-os táppénzt. Ez ma nincs így, miniszterelnök úr, és az önök részéről nem is látunk ilyen szándékot. Másodjára nem reagált arra, amit kérdeztem. És én elhiszem, hogy önöknél boldog karácsony lesz, és mindenki boldogan tud majd a gyerekeinek, meg az unokáinak megfelelő mennyiségű ajándékot és szeretetet adni. Azt tessék meg megérteni, hogy százezrek nem így vannak ebben az országban. És ha tehetnek érte, legyenek kedvesek tenni érte. Köszönöm szépen. Köszönöm, tisztelt országgyűlés. Viszont válasz illeti meg miniszterelnök urat. Parancsoljon, miniszterelnök úr. Az a fajta beállítás, miszerint a vírus csak a baloldali családokat gyötörné meg, és a mi közösségünket pedig nem, ez egy félreértés. Tehát azt állítani, hogy nekünk majd jó karácsonyunk lesz, miközben az országnak rossz, egy rossz indulatú félreértés, vagy rossz indulatú hazugság. A mi családjainkban is halnak meg emberek, a mi családjainkban is vannak kórházban emberek, és a vírus nem válogat azt szerint, hogy ki bal meg jobb oldali. Ezért azt a megközelítést, hogy ön azt akarja elhitetni velünk, hogy nekünk könnyű, mindenki másnak meg nehéz, ezt egy szemenszedett hazugságnak tartom. Ráadásul meg kell, hogy ismételjem még egyszer az előző sikertelen kísérletem után, úgy látom, annak az elmagyarázását, hogy mi a rendszer. Ha tehát valaki táppénzre megy, ha megkapja a fizetése 60%-át. Ha pedig úgy gondolja, hogy a koronavírus fertőzést azt a munkahelyén vagy munkájával összefüggésben kapta meg, akkor megindít egy eljárást a közigazgatási hivatalba, és megkaphatja a hiányzó 40%-ot. 60, meg 40, 100. Önnek abban lehet igaz, sőt azt hiszem igaza is van, hogy az eljárás lehetne egyszerűbb és lehetne gyorsabb is. Rajta leszünk. Köszönöm szépen, miniszterelnök úr, válaszát.